Battlefield.hu hősei vetélkedőn. 2010-ben a Battlefield.hu lett az év közösségi oldal egy nagyon rangos külföldi mezőnyben. A megtisztelő cím mellé egy ATI Radeon HD 6970-es Vietnam Edition videókártyát is nyert a Battlefield.hu szerkesztősége, ami a mai játék fődíja. A korábban már kisorsolt 6 játékos megérkezett, és alig várják, hogy elkezdhessék a versengést. Ez a forduló a nagy Battlefield teszt, ahogy a képernyőn is látszik. Annyi lesz a játék, mint egy általános kvízjátékban, hogy minden játékos kap egy kvízkérdést, arra jön 4 válaszlehetőség, és van rá 20 másodpercetek, hogy ezt a 4 választ átgondolva, a legjobbat szerintetek kiválasztva fölmutassátok a saját táblátokkal. Aki eltalálja a választ, az 1 pontot kap. Ebben a fordulóban 16 kérdésünk lesz. Én azt mondom, hogy ugorjunk neki. Nézzük az első kérdést. Melyik kaszt használt optikál kamuflást, azaz mindenki tudja. Az Engineer, a Support, a C az Assault, vagy pedig a D a Recon. Tehát melyik kaszt használt optikai kamuflást? A válaszok az A az Engineer, a B a Support, a C az Assault, a D pedig a Recon. Mindenkinek megvan a válasz. Hát ez 5 darab D és 1 darab Cecil, a helyes pedig a D, az azt jelenti, hogy 5-en 1-1 pontot tudhatok magatének. Freeze, majd egy kicsit még jobban átgondolni a dolgokat. Nézzük a másodikat. Ki volt 2006-ban megrendezett első magyar BF2-es 1vs1 kupa győztese a 64 indulóból? Az A válasz Bari, a B válasz Running Wide, a C Sidak, a D Mattix. Tehát ki volt a 2006-ban megrendezett első magyar BF2-es 1vs1 kupa győztese a 64 indulóból? Szerintem mindenkinek megvan a jó válasz. Szuper, rengeteg variáció. Tulajdonképpen az összes variáció fönt van, a jó válaszunk a D. Úgyhogy ketten mondtátok a helyes választ. A harmadik kérdés, milyen színű és alakú az őrnagyi, azaz major rangjelzés? Az A válasz ezüst falevél, arany falevél, C ezüst kék csíkkal és D ezüst egy csíkkal. Kérdés tehát az, hogy milyen színű és alakú az őrnagyi rangjelzés. Úgy látom, hogy azért itt van, akinek ez fejtörést okoz. Hadd lássuk a helyes válaszokat. A helyes válasz a Béla, ami azt jelenti, hogy egyedül az Electrix volt. Jó válasz, te kapsz 1 pontot erre a feladatra. A 4-es kérdés. Atacama Desert and Conquest módban, remélem ez mindenkinek egyértelmű, mennyi jármű van az alapbázison? Az A válasz 7, a B 10, a C 5 és a D 3. Tehát Atacama Desert Conquest módban mennyi jármű van az alapbázison? Lássuk a válaszokat. A C a helyes, az azt jelenti, hogy 3-an, azaz 3-an találtátok el 5. Köszönöm. Nézzük az 5-ös kérdést. Mit nyert az a játékos, aki a legtöbbször késelte le Szín bácsit egy verseny során? Tehát az a kérdés, hogy mit nyert? 1 fejhallgatót, 2 egy álomutazást, 3 tapasztalatot, és a 4. válasz pedig egy egérpadot. Szerintem ez egy kicsit könnyedebb kérdés, ez talán jobban fog menni mindenkinek. Persze ez akkor van így, hogyha mindenki tudja, hogy lehet Szín bácsit lekéselni egy verseny során. Nagyon érdekes, nézzük, hogy melyik a helyes. Egy egérpadot, ez azt jelenti, hogy sajnos senki nem találta el a jó választ. Ezek szerint Szín bácsit nem ismeritek annyira, amennyire kellene.
Nézzük a hatodikat. A BC2 Vietnám menüjének a zenéjét melyik együttes játszotta? Az A válasz The Byrds, a B válasz Jimi Hendrix, a C válasz a Creedence Clearwater Revival, és a D az Eagles. A korotokból ítélve nem biztos, hogy ismeritek ezeket a zenekarokat, de a lényeg az, hogy a kérdés a BC2 Vietnám menüjének zenéjét a 4-ből melyik együttes játszotta. Lássuk a helyes válaszokat. Így igaz, a C, azaz hármatoknak ez megvolt. A Creedence. Látom, mindenki nézi itt a táblát. A hatodik kérdés után nézzünk gyorsan egy állást. Úgy nézzük, hogy Habib az, aki nagyon durván 4 ponttal elhúzott, és Freezer az, akinek egy kicsit ezt jobban még át kéne gondolni. Szerintem ne kapkodjatok, amikor kiválasszátok a 4-ből a helyes választ. Még egyszer elolvasni, 20 másodperc rengeteg idő. Na nézzük a 7-es kérdés. A 4 felsorolt fegyver közül melyik nem SMG, melyik nem Submachine Gun? Az A válasz a Ludwig's Loaded, a B válasz a Rudolph's Rescue, a C válasz The Commandant, és a D The Wacky Machine Gun. A 4 fegyver közül, amit fel van sorolva, melyik nem SMG? Nézzük a válaszokat. A helyes válasz az A. Úgy látom, hogy azért mindenki elment a beugratós irányba. Az volt a kérdés, hogy nem SMG. Az utolsónak már a nevében is benne van a Machine Gun, úgyhogy én a D-t azt azért nem is választottam volna. Az A volt a helyes válasz. Nézzük a 8-as kérdést. Milyen ábra látható Karkadon a hotel és a Square közti ládákban lévő rózsaszín macikon? Az A válasz a piros szív, a B a piros kör, a C a piros háromszög, és igazából lehet, hogy semmilyen jel nincs ezeken a macikon. Tehát milyen ábra látható Karkadon a hotel és a Square közti ládákban lévő rózsaszín macikon? Érdekes dolog egy macit betenni egy ilyen játékba. Nézzük a válaszokat. Szuper mindenkinek, a helyes az A. A piros szív. Hát mi is lehetne más egy rózsaszín maci, mint egy szép piros szív. Nézzük az utolsót ebbe a fordulóba, 16-os kérdés. Milyen videókártyát lehet nyerni a Battlefield hősei vetélkedőn? És a válasz lehetőségek egy Nvidia GeForce 6800, egy AMD Radeon, egy S3 Trio és egy AMD Radeon 6970-es Vietnam Edition. Tehát milyen videókártyát lehet nyerni a Battlefield hősei vetélkedőn? Mindenki mosolyog, szerintem mindenki tudja a jó választ. Legalábbis nagyon remélem, mert az biztos, hogy tudjátok, hogy miért jöttünk ide ma. Köszönöm szépen. A D-nes a jó válasz, ez mindenkinek egy pontot jelent. Mi újság a Gigabyte házatáján? Sziasztok! Hát jelenleg a Code 4-ben és Quake Live-ban vagyunk aktívak, ez a 2 aktív squadunk van. A Battlefield-el sajnos most végeztünk, tehát ilyen vegetáció van. Ugye kihaltak a top csapatok is. Európában is elfut ugye a dolog, hogy kellene, hogy jól tudom, akkor Dániában talán, ahol kicsit aktívabbak az emberek. Úgyhogy jelenleg arra várunk, hogy BF3, és akkor abba esetleg vissza tudunk térni. Az elmúlt időszakból mi az, amit a legfontosabbnak tartasz kiemelni? Hát legfontosabbnak, amit ki tudok emelni, mondjuk a Code 4 squadunk, amelyik inkább aktívabb ilyen téren, tehát külföldi lanokra járunk. Horvátországban most voltunk, ahol igazán értünk el olyan túl fényes eredmény, de oda tették magukat a srácok, és egyre jobb lesz. Mi az a nem túl fényes eredmény? Hát 8.-9. hely sikerült, de ez a top 10-es elitbe, top 16-os elitbe. Hát ez teljesen jónak mondható, így elsőre. És mik a jövőbeni terveitek? Hát a jövőbeli tervek, ugye akik most vegetálnak a Battlefield játékosok, nagyon várjuk a Crysis játékot, és esetleg a Battlefield 3-at, amiben tudunk érvényesülni. A Battlefield közelkép az egy olyan forduló, amikor a bizonyos pályákról egy-egy képet fogunk bemutatni nektek, és erre lesz szintén 4 verzió válasz lehetőség gyanánt, és azt kell kitalálnotok, azt kell megneveznetek, hogy
melyik a jó válasz. Nézzük az első képet. Az a kérdés, hogy ez a kép, ez az A. Great Wallból, a B. Island Plantből, a C. Strike-et Karkandból, vagy a Road to Jalalabadból. Ez a kép melyik pályáról való? Nézzük a válaszokat. Szuper, a teljes palettát felsoroltátok, a helyes a B, Dalian Plant, azaz ketten adtak erre a kérdésre jó választ. A feladat tiszta, mindenki érti. A kettes képet látjátok, tehát a kérdés továbbra is, melyik pályán látható ez a kép. Az A válasz az Al-Elmen, a B Gazala, a C a Battleaxe és a D a Gold of Oman. Látok nagyon magabiztos válaszokat, meg látok kevésbé. Nézzük a helyes Al-Elmen. Ezt egyikőtök se találta el. Szerintem egy kicsit többet kéne akkor játszani a jövő héten. Harmadik képet nézzük. Ez egy sötét, félelmetes éjszakai kép. Szerintem nagyon jellegzetes az A válasz, a Costa Clash Night, a B válasz a Buccaneer by Night, a C válasz a Midnight Mayhem, és a D válasz a Seaside Skirmish Night. Tehát melyik pályán található ez a kép? Nézzük a válaszaitokat. Minden van. A helyes a D-nes, azaz D válasz. Úgyhogy egyetlen egy jó válaszunk érkezett, a Seaside Skirmish Night a Pingitől. Köszönöm szépen. Nézzük a negyedik képet. A válasz lehetőségek az A. Laguna Presa, a B. Valparaiso, a C. Atacama Desert, és a D-es az pedig a White Pass. Melyik pályán található ez a kép? Addig elmondom, hogy ebből a képesből 8 kör lesz, és a jó válaszok azok itt 2 pontot fognak érni. Nézzük, hogy ki mire gondolt. A B válaszon kívül megint minden szerepel a palettán, és a Cecil, az Atacama Desert a jó válasz. A 8. képünk, az A válasz a Vantage Point, a B válasz Operation Hastings, a C válasz a Hole 137, és a D válasz a Fubai Valley. Tehát az itt látható kép melyik pályának melyik részén szerepel. A válaszaitok B, C és D mindenki válaszolt, a helyes válasz pedig a Béla, az Operation Hastings, azaz 3 jó válaszunk érkezett. Ebben a fordulóban nagyon szépen lehetett gyűjtögetni pontokat, a mínusz áll a legelején. Egy 3-as csapat üldözi nagyon keményen. Én azt gondolom, hogy a következőkben is lehet még ezen változtatni. Nézzük a következő fordulót. Mennyiben változtatta meg a Battlefield 2-t, amikor megjelent hozzá a modifikáció? Hát ugye itt a Forgotten Hope 2-ről beszélünk. A Forgotten Hope, hát ugye ez egy modifikációs téma, mint te is mondtad. Ők azzal foglalkoznak, hogy átalakítják a játék külsejét, belsejét, próbálják egy magasabb szintre emelni ezt az alapvetően jó játékot. A Forgotten Hope csapata, kezdjük azzal, hogy már nem csak Battlefield 2-höz, hanem 42-höz is készített modifikációt. Ugyanakkoriban még második világháborús téren harcoltak, és mivel a csapat is ilyen hadszintéren mozdul, ezért neki csak ki kellett egészíteni ezt a játékot. Battlefield 2-nél már nehezebb dolgok volt, mert ugye mindenki tudja, ez egy modern harcszintér, tehát itt mindent újra kellett csinálni, új effekteket, járműveket, embereket kell berakni. Mostanra már ott járunk, hogy a sivatagi rész már teljesen kialakult, Normandiánál tartnak el a srácok, és az északi front fele haladunk.
Ha össze kéne hasonlítani, ez hány százalékkal növelte meg a játéknak az élvezhető játszhatóságát? Hát ez egy furcsa kérdés, ugyan mert kinek tetszik a második világháború. Én személyesen szerint nagyon örültem neki, mert már kezdetek óta követtem, játszok vele, és be is valahogy fejlesztem a Forgotten Hope 2-t. Mint ahogy mondtam, részemről ez nagyban megnövelte a játék élvezhetőségét ebből a szempontból, hogy második világháborús hadszintéren folyik. A Battlefield 3-nál most egyelőre nem készül ez a modifikáció, erről mi a véleményed? Hát igen, mert az elsődleges információk, amik kiszivárogtak, arról szólnak, hogy nem lehet lesz módolni. Ugye minden játékhoz általában a fejlesztők kiadnak előbb-utóbb egy ilyen kisebb pakkot, aminek segítségével az ilyen szabad lelkű emberek csinálhatnak hozzá kiegészítéseket. És ahogy eddig információk szóltak, nem lehet lesz módolni, tehát nem lesz ilyen opció erre. Mennyi a Battlefieldben? Ez a következő körünk egy satszolós játék lesz. 8 kérdéssel, mindenki megkapja a kérdést kivetítőn. A feladat annyi, hogy a nálatok lévő táblákra mindenki szép, nagy, olvasható számmal fölírja, hogy szerinte mennyi az annyi, és aki a pont eltalálja, vagy a legközelebb találja ezt a satszolást, az 2 ponttal lesz gazdagabb. Nézzük az első kérdést. BF2 Sharky Peninsuláról beszélgetünk. Tehát a kérdés, hány lépcsőfok vezet a TV Station épületére? Szuper, nézzük a válaszokat. Nagyon nagy szórásban. A pontos válasz 192. Én a 200-ast érzem hozzá a legközelebb, úgyhogy ketten kaptok 2 pontot. Az 5. kérdés. Kárkándon hány kilőhető robbanékony hordó és tartály van? Tehát megint a BF2-ről beszélgetünk, kilőhető robbanó tartályokról. Nézzük a válaszokat. Ez viszonylag egységes. A helyes válasz a 11, ebből kifolyólag a Petike a 16-tal áll ehhez a legközelebb, úgyhogy a 2 pontot ebben a fordulóban a Petinek adjuk. Milyen volt a Battlefield TV 2010-es éve? Hát most ez egy igen érdekes kérdés, hogy 2010-ben kezdtük el önmagában a teljes projektet, ugye ez áprilisban kezdődött tesztadásokkal. Ugye a tesztadásoknak elég sok változatát és formáját sikerült produkálni, pontosan amiatt, hiszen elég sok technikai, tehát itt említek hardware és szoftveri problémákat is, amik adódtak itt a TV kapcsán. Viszont javarészét hála az égnek sikerült elhárítanunk, kijutottunk a Big-Upra, ugye ez egy nagyon nagy előrelépés volt a TV életében, hiszen egy egész napos non-stop live adást tudtunk csinálni. Ezen kívül ugye az ottani meccseknek az élő közvetítését is meg tudtuk oldani. 2010-es ezek szerint akkor egy sűrű év volt. A 2011-re milyen terveitek vannak? Hát a jövőre nézve a terveink az mindenféleképpen egy nagyobb felbontás. Itt értem természetesen a 720p és a Full HD-s dolgokat, hiszen ez a jövőnek mindenféleképpen az irányvonala. Ezen kívül szeretnénk minél több adást csinálni és minél több eseményen részt venni. Ugye itt, mint az előzőben is beszélhettünk a Big Up rendezvényéről, ugye ez egy LAN verseny volt, és ugye a mai napon is itt vagyunk, hiszen ez egy nyereményjáték. Szeretnénk minél több ilyen rendezvényen részt venni, és hát élő közvetítésekkel, élő lefedettséget produkálni, minél többször, minél részletesebben a nézők számára. Elérkeztünk az ügyességi részhez. Ez egy BFBC 2 Squadras 3vs3 játék lesz, ami ugye azt jelenti, hogy 3 ellen csapatjáték. Ahhoz, hogy igazságosak legyünk, kisorsoljuk a csapatokat. Egész pontosan kihúzok 3 nevet ebből a dobozból, az lesz az 1-es csapat, értelemszerűen a maradék 3 kollega pedig a 2-es csapat. Az 1-es csapat úgy fog kinézni ezek szerint, hogy Habib, Electric,
és Freezer. A teljesség kedvéért a másik csapatot is ugye elmondjuk, hogy Pingvin, Petike, és hát mínusz, mint a 6. játékos. Na, sziasztok, ez itt a felvett része a mai napnak. Ez pedig amikor is a játékosok squadrast fognak játszani, és ugye itt pontok fognak számítani, minél több pontot kell gyűjteni, ugye nem feltétlenül csak kill-el lehet ám egyébként ilyen pontokat gyűjteni. Aki nem ismerné a Bad Company 2-t, vagy akár a Battlefield szériákat, mondjuk az igazából miért nézni. Tehát gyakorlatilag ugye élesztéssel, életjavítással és hasonló support tevékenységekkel lehet pontokat is gyűjteni, tehát nem csak kizárólag killekkel lehet. Ugye 6 játékos van ma, tehát 3v3-as meccset fogunk látni. Ebből kifolyólag látszik is, hogy gyakorlatilag egy rövidített verziója, ez az Oasis pályán, amiben ugye csak egy robbantható hely van pont. Most minden 7 monitort látjuk, el is kezdődött a kör. 20 ticket van egyébként, és 20 ticket áll rendelkezésre arra, hogy ezt a bombát beindítsák és felrobbantsák. Beindult közben a bomba. És a bombát most 3-an védik. Úgyhogy még akár ez tényleg fel is fog robbanni itt az elején kapásból. Habibot láttuk éppen GL-lel ölni. Hopp, és közben történt egy késelés is. Látszik, hogy azért a vicces kedvüket nem hagyták otthon a srácok. Szerintem nem ő volt az egyetlen, aki késelni próbált. Ez egy szép lövés volt minusztól, és közben beindítja a bombát. Ez sem egy rossz védekezési pozíció, ugye itt ennél a pontnál. Hiszen az 5 körbe van védve elég rendesen fallal, amit egy kicsit nehezebb átlőni, mint egy normál pala, vagy bármilyen egyéb akadályt. Hát a pontnak a védelme nem sikerült. És jól láttam, ez Freezer killer volt, így van. Viszont őt leszették a bombánál, tehát hatástalanítani már nem sikerült neki. És ennek a körnek vége is lett. Elite Crisis-t nézzük közben. Most ők vannak ugye a támadó oldalon, és ez már a jól látom Marika Harbor. Már 3 ticketet vesztett a támadó oldal, de nem sikerült még olyan közel kerülniük a bombához, mint ugye az előbb a támadóknak. Úgy tűnik, hogy ebből kifolyólag hát a védekezés is jól megy a csapatnak. Igen, elég nehéz közben így, néha egy kicsit megáll. Láthatunk egy késelést minusztól. Többször is láthatjuk a pontokat, nagyon fontos. Ugye gyakorlatilag a pontok fognak itt számítani a körben, ugye ezt már egyszer elmondtam. És hát ugye ezért is nézegetik olyan gyakran a játékosok, hogy hogyan is állnak jelenleg a versenyben körülbelülre. Ugye mindenki osztoroz fejben, hogy vajon mi lehet majd itt a végkimenete a dolognak, hiszen mégiscsak láthatták az előző körben, hogy ki az, aki ügyesebb, vagy ki az, akitől jobban kell tartania magát.
Frizerék pontnál kicsit megálltak itt, most az előbb itt újraélesztették egymást, sikerült összefutniuk már a védekező gárdával. Ugye hárman medikek folyamatosan élesztik ugye egymást, és próbálnak előrébb törni ezen az ilyen sikátorszerű emelvényen, vagy hát inkább mondhatnám nagy terasznak is. Közben a védők gyakorlatilag a pont körül folyamatosan. Ugye látszik, hogy szinte mindenki PKM-mel megy, na ez is egy érdekes dolog. Igen, akkor most már ezt is meghallottuk itt a háttérből, tehát igen, unlockok nem lehetségesek. Tehát csak alap eszközöket használhatnak, ugye alap unlockokkal dolgozhatnak most ezen a... Pedig egy háztetőn kempelve véd, és még 2 ticket, hát most már 0, ha jól látom, nem bocsánat, én kevertem össze a 8-at és a 7-et. Tehát még 8 ticketje van hátra a támadóknak, nem igazán sikerül eljutni addig a pontig. Freezer Killer ugye támadók közül, most én megpróbál egy kicsit körbe kerülni és nem direktben betámadni azonnal ott ezen az emelvényen, a párkányon végül is. Ugye a személyszerűen nem sikerült kiszúrnia közben egy védőt sem. És megpróbál teljesen hátulról bejutni az zászlóhoz, hogy utána rá tudjanak születni a csapattársai. Lehet, hogy jó ötlet, lehet, hogy nem, ez majd mindjárt meglátjuk. Úgy látom, hogy a bombaélesítés az mindenféleképpen meg lesz. Sikerült is beindítani. Most itt a kérdés az az, hogy el tud-e addig bújni, amíg rá tudnak születni többen, hogy... Hát nem tudom, hogy sikerült-e az előbb. Ha sikerült, akkor nagy valószínűséggel mindjárt felhúzzák. De nem. Igen, csak nehéz dolguk van most. És közben beindítják még egyszer Freezerék, még az utolsó lehelletig próbálkoznak itt a bomba beindításával és megvédésével, de eddig még nem sikerült. És közben láttam ott az ablak alatt egy ellenfél mediket. Igen, azt sikerült megtalálni. Na, de akkor is késelés, az meg volt. Hát próbálkozni szabad. És véget ért ez a kör. A kellemes délutáni mészállást követően kialakult a végeredmény, amit itt a táblán mindenki láthat már mellettem. A díjakat az Electronic Arts Magyarország felajánlásával, a Battlefield.hu főszerkesztőjével, Dranggal fogjuk átadni. A fődíj tehát egy ATI Radeon HD 6970-es Vietnam Edition videókártya, amit az év Battlefield oldala választáson nyert a Battlefield, a magyar Battlefield.hu. 6. lett Freezer Killer, kérlek, hogy Drangtól vedd át a te általad választott Medal of Honor játékot. A 4., 5. hely az megosztva kerül kiosztásra. Megkérem Elite Crisis-t, hogy vegye át Drangtól az ő általa kiválasztott játékot. A másik 4. hely az pedig Habibé. Kérlek, te is gyere. És akkor jönnek a dobogósok, ami azt hiszem, hogy egy elég nagy versenyben, de a Pingi hozta be magát a 3. helyre. Te is vedd át ön által választott. A 2. hely, ez egy nagyon nagy küzdelemben, azt hiszem, hogy ez egy nagyon a végén kialakult végeredménnyel mínusz lett. És hát az eddig is sokat emlegetett, nagyon speciális Vietnam Edition kártyát a Petike viheti haza. Használd egészséggel, és nagyon sok jó játékot kívánok hozzá neked.